Na, sziasztok! Vezessük egy kicsit a Hardware 3-as V12-es FSD-vel ellátott Model 3-at. Most így vasárnap kora délután van, bevásárlóközpont környékén vagyok, és ide is fogok visszajönni. Megnézzük itt, hogyan boldogul ezekkel a forgalmi szituációkkal. Elmegyünk itt egy ilyen elég furcsa forgalmi körforgalomhoz, majd ismételten vissza ide a bevásárlóközponthoz. Ebben lesz érdekes kis utca, egyéb ilyen dolgot, de hát menjünk is, húzunk egy D-t. Alapvetőleg el kell indulnunk az autóval valamennyire, hogy már érzékelje az FSD-t, nehogy meglett a kis kormányikonunk, már tudunk is menni. Hát itt tök jó, mert vannak emberek, járókelők, megnézzük, mi történik, vizualizáció gyönyörű szépen mutat mindent és mindenkit. Elég óvatos, az embertől nagyon fél, úgyhogy biztos vagyok benne, mindenkit meg fog várni, és mindenkit el fog engedni. Hát itt már az első hibát meg is fogja csinálni, ugyanis itt csak jobbra lehet kanyarodni, viszont ő el fog kanyarodni balra. Ez sajnos egy súlyos kresszéba volt. Navigációs tekintetben abszolút indokolt, viszont kressz szerint nem. De érdekes, hogy a szoftvernek és az önvezetésnek a nagy hibájának a nagy része az navigációból eredik. Tehát most ő például megtervezte az útvonalat, itt balra kanyarodást tervezett, nem jobbra kanyarodást, tehát az autó azért kanyarodott balra. Ez például jól mutatja azt, hogy a térképen kijelölt útvonal elsőbséget élvez a táblákkal szemben. Nem tudom, hogy behajtana-e. Egyébként ez is egy érdekes kísérlet. Most ezt nem fogjuk kipróbálni. Az is nagyon érdekes, hogy mindig megáll a tábláknál. Tehát főleg a stop táblánál mindig kivétel nélkül megáll, majd egy kicsit előre csorog, körbenéz, és úgy megyünk tovább. Jó, ez itt egy nagyon csúnya kártya, úgyhogy ebbe nem engedtük bele. Viszont már vissza is lehetne kiadni az FSD-t. Ez egy akkora nagy megsüllyedés az útnak, hogy még az is elképzelhető itt, hogy ha leír az akkumulátor, akkor megsérti az akkumulátor alját. Ez már évek óta itt van, legalábbis egy éve biztos, hogy itt van ez, és nem csinálnak vele semmit. Ez is például nagyon jól mutatta, hogy ilyeneket nem tud még felismerni, és nem is fog kikerülni, tehát mindenféleképpen figyelni kell az utat. Ugye ez a változat nem kér kormányfogást, csak azt várja el tőlünk, hogy előre nézzük és figyeljük az utat teljesen jogosan, és mint az előbb láthattuk, indokoltan is. Nyilván vannak olyan útszakaszok, amiket már nagyon sokszor bejárt az ember, és minden nap megteszi, és nem várható semmiféle nagyobb probléma, viszont a idegen utakon, amit nem ismerünk, ott azért nagyon-nagyon résen kell lenni. Most én itt visszavettem a követési távolság, és a követési távolsággal lehet állítani azt előre definiált módon, ugye ez nem az FSD sajátossága, hanem ez magának az eszköznek a sajátossága, aminek a segítségével itt tudjuk használni Európában, hogy a beállítások azok nem a monitoron történnek, hanem az eszköznek az applikációjában, és előre tudjuk definiálni, hogy milyen követési távolságon milyen üzemmódon működjön, tehát hurry, standard vagy chill, és hogy ezekben az üzemmódokban mennyi offsetet engedélyezzen. Alapvetőleg azt lehet mondani, hogy mindig érdemes egy kis offsetet adni neki, ugyanis akkor van lehetősége jobban a forgalomban navigálni, ez főként inkább a többsávos utakon érdekes, ahol ugye nem fog beragadni valaki mögé azért, mert 70-es táblánál mondjuk, 90-es táblánál mondjuk 85-tel megy valaki a szélsősávban, neki már nincsen elég
lehetősége sebességben ahhoz, hogy meg tudja előzni, ezért mögötte fog poroszkálni, vagy nagyon-nagyon egyszerűen fog kéteni. Itt most be szeretne menni például a benzinkútra, ahol mindjárt fel fog ismerni, hogy hát nem erre kell menni, de igazából be is mehet, ha nagyon szeretne. Nézzük meg, hogy mi a vágya. Hát most rájött arra, hogy ő nem is oda szeretne bemenni, úgyhogy visszasorolt. Ez egy nagyon-nagyon jellemző hiba az FSD-nek. Sajnos ez jelen van a V12-ben, a V13 és a V14-ben is, tehát ha valaki azt gondolja, hogy na majd a V14 meg a Hardware 4-es kocsik, az nem. Tehát ha van egy lekanyarodás, és előtte van egy lekanyarodó sáv mondjuk, akkor nagyon könnyen ő kiindexel oda, és amikor rájön arra, hogy hát ő már nem is ebben a sávba kell lennie, akkor próbál visszamenni. Ha van hely, akkor nyilván ezt meg is tudja tenni, de amennyiben nincsen erre helye neki, mert az a sávba már bejöttek mellénk, abban az esetben ugye beleragad a sávba, és akkor viszont el fog kanyarni jobbra, és újra tervezi az útvonalat. Ez azért elég idegesítő tud lenni például egy autópályán, ahol le kell hajtanunk az autópályáról. Ugyanez fordítva is meg tud történni, tehát ha ki kell sorolni egy autópályán egy adott sávból, és nagyon tömött a lekanyarodó sáv, akkor szintén nem tud kisorolni, és ezért tovább fog menni. Na most itt ugye ez nem tud leparkolni, ő csak félreállt ide az út szélére. Most folytatjuk az utunkat, tovább, visszadom neki az FSD-t, és jön szembe egy autó, nézzük meg ki, hogy fog félrehúzódni. Igazából képes akár lemenni egyébként még a patkára is, ha olyan is nem lát nagyobb akadályt, úgyhogy az sem jelent különösebb problémát neki. Szóval ezek a besorolások, kisorolások, ezekre nagyon oda kell figyelni, ez jelen van jelenleg mindegyik FSD verzióban. Most itt például ismételten nagyon érdekes, jobbra kellene menni navigációval, viszont ő mégis balra kanyarodott el. Hát, hogy ennek mi az oka, azt nem tudom, ilyet még soha nem tapasztaltam, viszont legalább megkocsikáztatjuk az autót. Itt is látszik az, hogy pont most 50-es tábla van beállítva, de nem megy 50-nel, nyilván kezd egy picit gyorsítani, de felismerte azt, hogy mi a helyzet. Viszont én azért visszaviszem most neki egy 30-ra, nem szeretném azt, hogy itt bármiféle atrocitás éri az itt lakókat. Tehát ezt mondom eddig is, hogy a hibáknak a jó nagy része az inkább itt most például nem nagyon lát ki balra, úgyhogy kicsit kidugta az orrát, amit látott már egy magabiztosan kanyarodott is. Mindenféleképpen folyamatosan felügyelni kell a rendszert. Itt most nagyon szépen vette ezt a kanyart. Most átment a szembesávba egy kicsit, de nyilván ha van ott autó, akkor egyértelműen nem fog. Tehát ez a nagy különbség, ez nem egy sávtartó, hanem ez egy önvezető rendszer, és mindig az ott szituációhoz megfelelően fog vezetni. Ha van lehetősége nagyobb ízbe venni a kanyart, akkor úgy fogja venni, ha nincs, akkor nem úgy fogja venni. Úgyhogy, ja értem, hát most vissza akar vinni minket oda arra a célra, ugyanis nem parkoltam le az autót, tehát azt érzékelte, hogy mi nem értünk meg arra a köztes célpontra. Most visszanavigált minket ugyanoda. Nagyon fontos az is továbbá, hogy a jobbkezes utcákat nem kezeli. Alapvetőleg lelassít mindig, de a jobbkezes utcákat nem kezeli. Bele szokott nézni, le szokott lassítani, viszont nem adja meg a jobbkezetet, erre nagyon-nagyon-nagyon oda kell figyelni. Továbbá, legalábbis ennél az amerikai változatnál, és az autó amerikai FSD-t futtat. Na most megállunk, és akkor azt mondjuk, hogy akkor most leparkolunk. Leparkoltuk az autót, azt mondjuk, hogy út folytatása, elindítjuk. Ugyanis ez az amerikai változatban így van, ezek az autókra az amerikai változatú FSD van letöltődve, és az aktiválódik. Amikor ki fog jönni az európai FSD, akkor már valószínűleg az európai szabályok szerint fog közlekedni, habár én
mentem a tesztvezetés alkalmával amerikai autó, vagy európaira tanított FSD-vel is, és például navigációs hibákat ugyanúgy megcsinálta. Nyilván ott azt nem teszteltük, hogy a szabálytalankodik-e, mert nem szabálytalankodott egyébként, de itt is egy nagyon ritka eset volt most, hogy elfordulott balra. Nézzük meg ezt, egy ilyen piskóta alakú körforgalom. Nem erre szerettem volna visszajönni, de egyébként ez sem rossz. Úgyhogy ez egy elég speckocóc. Először azt mondtam, hogy nem fogja normálisan kezelni, de lelövöm erről a point, nagyon szépen át fog rajta menni. Az, hogy mikor fog indexelni, az egy következő kérdés lesz, azt majd mindjárt meg fogjuk látni. Érdekes, hogy amikor megérkezik ez a V12-es verziói FSD egy csomó állátozáshoz, egy döntéshez, akkor abban az esetben, ha nem kell megállnia teljesen, hanem tud gördülőként kikanyarodni, akkor abban a pillanatban megy is tovább és ki is kanyarodik. Ha már meg kell állnia nullára és várnia kell egy pár másodpercet, onnantól kezdve viszont egy picit nehézkes a kikanyarodása. Ez már a hardware 4-es és autóknál, a V13-as, a V14-es szoftvernél abszolút nincsen jelen. Ez sajnos a V12-es szoftvernek az adottsága, ugyanis itt nem egy hosszabb világképpel, tehát nem egy 15-20-25 másodperces világképpel dolgozik, hanem egy ilyen időablakkal dolgozik, hanem egy nagyon rövid kis időablakkal, amiből nagyon hamar kifut és nagyon hamar elveszíti azt, hogy ő pontosan milyen mozgásban volt, milyen szituációban van, ezért folyamatosan újra ki kell értékelnie. Ilyenkor a legegyszerűbb az, ha az ember egy kicsit a gázzal megnoszogatja, ugyanis eléggé tökölős tud lenni, el fog indulni idővel mindenféleképpen, ez 100%, viszont az, hogy ne tartsuk fel a forgalmat, érdekes kicsit megnyomni. Például egyébként simán lehet stresszelni egy picit, akár fölmenni a sebességhatár fölé is, nyugodtan fog és vissza fog lassítani. Ugye látszik is itt a csíkon, hogy lassít az autó, és szeretne lassítani. Na most én azt fogom csinálni neki, hogy elküldöm oda azt mondja, hogy mondjuk a Kucorgó térre, és majd vissza fogok inkább fordulni, hogy a másik irányból jön be. Na most például néztem a navigációt, és egyből kért egy kormányfogást, kísért, hogy éberség figyelés nem érhető el. Most akkor megpróbálunk előre nézni, nem pedig a navigációt nézni, és akkor nem fog minket csesztetni. Kér is egy kis kormányfogást ismételten. Most nem tudom, miért nem érhető el az éberségfigyelés. Na így né. És akkor most küldjük be az Oceanba. Hát ő most elvesztette az éberségfigyelést. Egyébként szerintem azért, mert elég erősen süt a nap ebből az irányból. Úgyhogy megnézzük most, hogy hogyan fog navigálni a bevásárló központnak a eléggé túlzsúfolt parkolójába. Most beküldjük, leparkoltatjuk, majd parkolásból el fogom inteni az FSD-t, és megnézzük, hogy milyen hibákat fog elkövetni, mert fog. Tehát ez a hardware 3-as V12-es FSD, ez egy nagyon-nagyon jól vezet, tehát látszik, hogy a forgalomban gyönyörűen elvezeti az autót. Igazából jobb bárminél, tehát mindegyik vezetéstámogató rendszernél jobb jelen pillanatban, amit Európában meg Amerikában lehet használni, kivéve a hardware 4-es kocsik, tehát a saját magának a fejlettebb változatánál vezet csak rosszabbul. Viszont azért rengeteg korlátozás van benne, rengeteg dolgot nem tud olyan jól kezelni, nincsen jól betrénírozva rá. Tehát például a hardware 4-es kocsik a V14-es szoftverrel, V2.2-vel már nagyon-nagyon komoly ilyen áruház parkolóban
lévő műveletekre van trenírozva, ha el van állva az út, kitolat, megkeresi a kijáratot, és többi, és többi. Tehát tényleg borzasztóan profin kezel szitukat is. Ez egy jóval régebbi szoftver, ez is már abszolút neurális hálóval dolgozik, viszont egy jóval kisebbel, nagyon-nagyon sok dolog nincs betanítva. Ez olyan, mint a ChatGPT, ott is az elején egy elég szűk dolgok voltak neki megtanítva, és most, ahogy fejlődik, ugye egyre inkább ez előrébb megy. Hát ugye azt tudni kell, hogy ez az FSD komputer, ami ebben az autóban van, ez nem ilyen neurális hálók futtatására lett tervezve, hanem arra lett tervezve. Most itt megálltunk egy izé előtt, egy fekvőrendszer előtt, úgyhogy egy picit megnoszogattam, és akkor amúgy ez most teljesen cuki, és most nem tudom, mit fog csinálni, mert most így megállt itt keresztbe az út közepén, és ennyi. És látszik amúgy, tehát nagyon-nagyon jól látszik, hogy ő szeretne leparkolni. Viszont neki nincs megengedve. Úgyhogy én most leveszem a kezéből, és azt mondom, hogy ide parkolj be. Most az indexet azt ki kell venni. Igen, hopp. És akkor azt mondom, hogy ide parkolj már be, légy szíves. Ne tartsam fel a forgalmat. De ahogy látom, nem szeretné. Úgyhogy most ezt én fogom megtenni. Nagyon érdekes, hogy ez a Hardware 3-as kocsi a V12-es FSD-vel rengetegszer megpróbál olyan manővereket végrehajtani, ahol tolatni kell. De nincs engedélyezve az a kapcsoló, nem tud. Tehát például belemegyünk egy rossz utcába, képes, kiszámolja az Y fordulót, hogy hogyan kell megfordulni, felmegy mondjuk egy behajtóra, rákaradik, az Y megkezdi, majd utána ott megáll, és elkezd idegesen rángatni a kormányt, hogy ő neki most erre kéne fordítsa a kormányt, és tolatni kéne, de nem tolathat. Tehát látszik, hogy ezek nem úgy vannak betétve ezek a szoftverek, hogy most mint egy ilyen felismerőt, hogy a zöld nyulat került ki jobbról, hanem ez egy teljes világkép és teljes neurális háló fut ez mögött, ami igenis sokkal többet tud, de bizonyos kapcsolók ki vannak benne kapcsolva, amik nincsenek engedélyezve. Na most tegyük be D-be, nézzük meg neki itt a Decathlont, ahonnan indultunk, az ugye itt van nem messze, és akkor nézzük meg, hogy mit fog csinálni. Egyébként nem túlzottan sok mindent, ugyanis eléggé közel vagyunk itt a kihajtóhoz, de nézzük meg, hogy én most itt meghúzom az autopilotot, álló helyzetben, ő pedig kirakta az indexet, és el is indult. Valamikor meg kell kicsit noszogatni gázpedállal, valamikor nem. Ugye a V14-es, V13-asok azok azonnal indulnak és csinálják a dolgokat, tehát ebben is rengeteg fejlődés van. Itt most egy picit kinézett előre, és hát eléggé habozik, gondolom nem nagyon lát ki jól, úgyhogy most kiengedtek minket, úgyhogy én itt ezt most így meg is fogom tenni, hát túl szűk volt neki ez a kanyar, úgyhogy ő most itt elment ide. Nagyon szűket visszafordulni nem tud, tehát ez is például egy ilyen korlátozás. Én most direkt szivatom egyébként, mert pontosan tudom, hogy ezekben a szituációkban mit fog rosszul csinálni. Ez nem azért van ez a videó, hogy ezt most fikázzam, sőt, én nagyon-nagyon szeretem és nagyon-nagyon kedvelem ezt a verziót, és az embereknek a nagy részének ez a verzió az, ami kvázi megengedhető, igazából ez van az autóikban, ugye 2023-24-től jött a Hardware 4, és azok az autók még nagyon újak, az import Tesláknak, illetve ugye a korábban vásárolt Teslákban azért Hardware 3 fut, tehát azért is ez a legtanulságosabb jelen pillanatban. Szerintem zseniális így is, de tisztában kell lenni a korlátaival, és nagyon résen kell lenni. Tehát olyat nem fog csinálni, neki megy valakinek. Az 100% olyat nem fog csinálni. Igazából ilyen kis forgalomfeltartások, ilyen kis egyéb dolgok, azok benne vannak, de mondom, erre nincs trenírozva. Tehát az, hogy itt most parkolóházakban közlekedjen, na most például itt most nem tud tenni, hogy mit csináljon. Hát itt megérkeztünk a navigációs célhoz,
és most én ezt múltkor már kipróbáltam, itt bolyongani fog. Tehát egész egyszerűen fogja magát, hogy nem, le akar parkolni. Le akar parkolni, és látszik, hogy most álltunk meg, most kellene, és hopp, ott hátrafele, konkrétan hátrafele mutatja a kék nyilat, az autó alatt elkezdett villogni kéken, nem előre jött ki a sugár, hanem hátrafele, és próbálna most tenni egy rükvercet, és forgatja vissza a kereket, hogy én tegyem meg, de hát én nem tudom rükvercbe tenni, hiába teszem rükvercbe, ő nem fog semmit csinálni. Úgyhogy ő akart most itt egy parkolóhelyet keresni, és le is akart parkolni, de mivel nem képes tolatni, ezért nem fog tudni. Ugye maga a beparkoló rész, az ugye, látjátok, tehát mutatja, hogy hátrafele is tolatok, és mutatja, hogy hátrafele ő hova szeretne menni. Tehát ott kijön az autó seggéből az a kis nyilacska, úgy, mint amikor előre lakom, és ott van az autó eleje, hogy mutatja, hogy ő arra szeretne menni, mutatja, hogy be akarta kanyarodni. Tehát ő azt mondta, be szeretett volna kanyarodni, és most adjunk neki egy navigáció nélkül, bocsánat, megy a navigáció, adtunk neki megint egy FSD-t, és nézzük meg, mit fog csinálni. Hát ő most mindenféle vissza akar menni arra a helyre, amin ő volt. Itt a Mustangot reméljük nem húzzuk meg. Hát ő ismételten szeretne leparkolni, ugye erre a helyre, de hát most úgy döntött, hogy nem úgy fog beállni, nem. Ugye be szeretne tolatni, és most megálltunk, de betolatni már nem tud. Úgyhogy itt nem is tartjuk föl tovább a Decathlonban a forgalmat. Én azt gondolom, hogy ez nagyon szemléletes dolog volt. Mit adjunk még neki, amivel nem is lesz túlzottan hosszú a videó, viszont tudjuk azért az önvezetést még tesztelni. Adjunk neki egy péceli címet, mondjuk azt, hogy pécel, és akkor nézzük meg, hogy hogyan fog minket odavinni. Menjünk most az M0-áson keresztül. Mindig most éppen nem csíptem el, ott van. Most meg lett a kis ikon, tehát tudunk menni. Most ugye ugyanennek kezdésnél jobbra fogunk fordulni, úgyhogy hát ez most így jó. Ugye mutatja is a navigációt, jobbra kell menjünk. Na, itt most beragadnak egy 20-as tábla, tehát itt nem fog szágódozni, ilyen esetekben szoktam neki most már 50, úgyhogy mégis itt tök jó. Ilyen esetekben lehet az offsettel egy kicsit még sebességet adni neki, adunk is neki egy kicsit, 50 helyett most őt 71-jel mehet. De nézzük meg, mi fog történni. Én szerintem most itt a körforgalom egyébként fognak jönni autók, tehát meg fog állni, és akkor azt a kis totojázást lehet majd látni. Aztán lehet, hogy tök gördülékenyen átmegyünk rajta, és akkor nem lesz semmi gond. Hát igen, itt meg is jelentek az autók. Úgyhogy itt megyünk is tovább. Nagyon jó. Egy balra kanyar, egy jobbra kanyar. Amúgy egész dinamikusan teszi mindezt. Adunk neki offsetet rendesen. Ezt a már 140-nel szeretne menni a 100-es táblánál. Ezt a kanyart egyébként, hát igencsak dinamikusan megyünk most itt fel az autópályára. Látszik, hogy a sávokra simán rámegy, tehát egy ilyen eltérő sávra rámegy, hogyha úgy jobban kiadja az útvonal. Hát ezt az emberektől tanulta, tehát ezt tőlünk tanult vezetni, úgyhogy ez mindenféleképpen így van. És akkor most látszik, hogy ő egyből be akar menni a belső sávban, és előzni szeretne. Egy kicsit tovább küldjük még akkor mondjuk Nagy Tarcsára, hogy menjünk egy kicsit az M0-áson, és akkor be tudom mutatni azt, hogy hurrybe, standardbe és chillbe hogy működik. Hát most ugye hurrybe vagyunk, van neki adva egy bőven offset, belső sávban utazunk, 140 a megengedett, 119-el megyünk, de azért én ezt inkább most leveszem, mert azért ez a videó nem lenne rossz, ki kellene ütni az internetre is. Abban a pillanatban, hogy visszavettük tőle az offsetet, el kellett visszalassítani, tehát egy pici sebesség túllépést engedjünk neki, nyugodtan, ami még éppenséggel legális tud lenni, mondjuk egy 120-at, és hurrybe továbbra is. Most itt kértől meg kicsit túl sokat nyomogattam. Most kint vagyunk a szélső sávba. Ha adnék neki bőven offsetet, akkor viszont abban a pillanatban
fogja magát és be fog vágódni a belső sávba. Látjátok, már ki is rakta az indexet, és már megy is. Jó, és már gyorsít is följebb, úgyhogy elvettük tőle az offsetet, visszament 110-re, és fogja magát és vissza fog húzódni a szélső sávba, és itt fog lenni. Tehát ezért fontos az, hogy lehessen neki adni valamennyi offsetet, hogy tudja azért tartani a forgalmat, tehát most be fognak sorolni, ezeket látja, úgyhogy szépen adott egy ilyet. Most átmegyünk standard üzemmódba, abban a pillanatban visszamegy, és adhatunk neki akár egy chillt is, és chillbe fogja magát, és egész egyszerűen elkezd visszalassítani. Hiába tudott volna most 110-zel menni, mert az meg van neki engedve. 94-el csorgunk a szélső sávban, tehát ez a chill üzemmód, a spórolós Tesla üzemmód, a Hurry egy jó nagy offsettel pedig nem belső sávos, mert azért ahhoz lassú nagyon, és 140-es szinte sosem megy, viszont nyilván haladósabb, egy kicsit kevésbé tartja fel a forgalmat. De érdekes nagyon, hogy amennyiben hátulról jönnek, abban az esetben azonnal lehúzódik, és vissza is megy rögtön. Tehát ezt is tudja, hogy autópályán ki, illetve be. Itt balra fogunk menni. És egyébként adhatunk neki egy PC-t, visszataláljon, és akkor a kameraképek is egy kicsit látszanak. Fogyasztás pont az itt előjött, még ezt megemlítem. Van fogyasztás különbség, de mivel én maximálisra állított offset sebesség túllépésre használom, ezért abban az a különbség a fogyasztás között, hogy én, hogyha magam vezetek, gyorsabban megyek, mint a sebességhatárok. Most a nap nem tetszik neki valami oknál fogva, meg talán a szemüvegem se, meg az, hogy nyomkodtam a navigációt, ezért az éves figyelését levettem, most is visszakapcsolt és megjelent a zöld kis pötty. Nem szeretnék hosszabb videót, úgyhogy még visszamegyünk ide az M0-ásra, és akkor le is fogom állítani. Nagyon tanulságos kis videóra sikeredett, mert tényleg sok kritikus szitut be tudtam mutatni, és ne felejtjétek, hogy ezek abszolút csak és kizárólag felügyelt rendszerek, annak erre nagyon szépen vezetnek és nagyon jól működnek, de igen erős emberi felügyeletet kívánnak, még akkor is, hogyha ennél újabb szoftververziót futtatsz, tehát akár V13.2-t, vagy pedig még újabbat, akkor is nagyon-nagyon oda kell rá figyelni, pedig amúgy zseniális, és ha ezt egy 2019-es autó, egy elavult 2 éves szoftverrel ezt tudja, akkor már egy jelenlegi legfrissebb szoftverű amerikai autó egy fény évekkel jobban vezet, de pár éven belül tekintve a szoftver fejlődését, illetve a hardware fejlődéseket csodát fogunk látni. Köszönöm, hogy néztétek a videómat.